Az bűnöm, hogy a úriember zsebébe tettem olyan 5 év alatt kb. 25 millió forintot, az bűn. Lehet, hogy ez kevés volt. Én nekem nincs mit szégyelni. Én tudom, hogy mit tettem az ő zsebébe, hát szégyelje magát ő. Napolsznak, vagy neked? Nekem. Majd én az ő részét odaadom neki. Nekem a Napolsz meg folyamatosan éveken keresztül panaszkodott, hogy ő soha semmit nem kap tőle. Nekem ugye igen azt mondta, hogy ezt a 10%-ot ő úgy osztja el, 5-öt megtart magának, 2 istenet ad a Napolsznak, és 2 istenet a Frimásznak. Ezt mondta nekem. És innentől kezdve ugye én nem tehettem más, mint ő neki a kezébe adni. Előre akarja, vagy utána? Nem, sosem volt előre, mindig utána volt. Mindig utána volt, de mindennek a 10%-a. Mindennek. Az anyagnak is. A nettó vagy a bruttónak? A nettónak. De az anyagnak is. Az anyagnak, ha mi köze hozzá? Hát, ilyen megállapodást kötöttünk. Szóval? Hát miért, de ezt leírnád? Az órába mennyit tettél neki? 15-öt, vagy miért? Hát amennyi a dolg, hát az annyit. Igen. Hát annyiba került a dózsa, nettó. Annak a vége nem volt 15, hanem 14. Te is az átutalással? Persze, igen. Nem? És az ő nevére van az átutalás, vagy? Milyen ő nevére, ne beszélj már marhasságról, te most. Olyan beszélsz? Nem, hát nem vagy te ennyire gyerek, ne, Józsi. De is elfogadja azt így? Elfogadja? Mi az, hogy elfogadja? Ki követeli?